Nézd, hogyha ezt újraindítod, metszőlóval elvágtad volna, ha itt levelek lennének, le kell venni. Semmi levél ne legyen? Ezen 6 fürt szőlő lesz majd. Leszáradt a Moldovában. fürt a landison, metszük meg 2 ügyes csapokra, amelyiken nincs fürt. Egy jó kis módszer most. Ha ezt nem csinálom meg, akkor nincs rajta szőlő. Megvárom ezt a kamiont és elmondom. Sziasztok, megyek Bócsára, új szőlőskertek rész. Kíváncsi vagyok Barnánál, megpróbálom megfejteni, mi lehet ez a fürtleszáradás. Hát ha okosabbak leszünk, gyertek, tartsatok velem! Kaptok enni, ne idegeskedjetek, jó? Éhesek már mi? Csak nehogy rám Nem, ez álljon a a foguk. fóliában volt. Zias, dog, zias. Ez micsoda ez? Ja, mennyi légy van rajtad. Mit hozol nekik? Nézd csak. Nézd csak. Hamburgerhús. Csirkemell. Adok nekik enni, mert éhesek. Itt a fagyasztóban volt valami nyavaja, amit nem tudjuk, hogy Oda mi. sem megyek hozzájuk ilyenkor. Nem tudjuk, hogy mi. Ezt kivettem valamelyik nap, de én szerintem ez vaddisznó, vagy valami ilyesmi. Aha. Nyers. Aha. Odaadod neki nyersen? Persze. Hát mi bajuk lesz. Még meg is forgatom a izébe. Ajjaj. Homokba. Ez meg fölvágott, na vidd innen. Jó? Vaddisznónak nézem azt már. Nézd csak, ez a tiéd még. Na tessék. Főúri lakoma. Landis nincs? Engem most van. az érdekel, tudod? Van. Megfejtsem, hogy mój vagy nem mój. Ezek is Land Cruiserek itt. Nem moly, ezt felejtsd el. Nézd, fekete, ezek azért nincsen semmi szedve, mert ezek oltva lesznek. Nézd meg a velúrok is, feketére fagyott a velúr, és nézd meg, mit csinált még magából. Igen. Na, a land is. Na. Ilyen a tiéd otthon. Ilyen. Pontosan. Ilyen a tiéd otthon. Pontosan, honnan tudtad? Nem, mert tudom. Tényleg, ez olyan, mint otthon lennék. De ilyen meg nincs neked otthon. Hát nem nagyon. Na, Egy-kettő, akkor, de- akkor az a lényeg, virágzás előtt, hogyha én ebből fogok landist tenni, nézzétek, ebből. Ebből fogsz te is enni Jó, landist. ott van rajta. Kacsajtásból Kacsajtásom bírsz. És a landist virágzás legelején, ha eltöröd így a hajtást, nézd csak. Fürt után eltöröd így a hajtást, Jó, akkor, tel is akkor van. nem lesz semmi baja. Akkor nem lesz semmi baja. Én erre rájöttem. Egész rövidre? Egész rövidre. Akkor nem csak a végig csíped? Ez is meg volt törve. Jobb Vagy is, csak a ez is végét land is. csíped? Tavalyi oltott land is, látod? Tavalyi oltás. Ez is tavalyi oltás land is. De nem Ez. csak a végét csíped. Látom, nincs is ott csípve. Nézd, ez nem volt lecsípve. Ezzel mit akarunk ilyet? Hát ilyenek az enyém Tudom, is. tudom. Itt ez ilyen hitvány, ez is oltás, nézd meg. Itt is itt vannak, ez is egy gyönyörű Az land jó is lesz. fült lesz. Csak ez még tavalyi oltás, nem tudok vele. De majd komplet land is, ahol sok land is van, olyat nézzünk meg. Jó, megnézzük. Most csak itt átnézzük, hogy mik ezek a... Ja, Ezek Dunapszkát. oltva lesznek. Nem, van itt arra 32-t, az anyám kinyáltó közben. Miért oltod át? Hogy mire? Mire? Nem tudom. Van sok minden. Van egy 30-40 ezer ügy még a izébe, a hűtőbe, ami nem lett be Hűtőben még oltva. van. Egy 100 000 körül lett oltva. Nézd meg a Tracsenkónak a veszélyén, ott vannak a fürtök. Ja, Ez Alinka. Ez Alinka az nem is egész. ismerem. Az egész jó. Kutya rákapott a húsra. Hogy csinálja? Na itt a friss telepítés. Ez meg ez is a Tracsenkóén, ott vannak a fürtök. Tracsenkó féle nyavaján, tehát az gyors kiderül. Itt vannak ezek az olasz. Ez arra végig. Egyforma az egész olasz. Az olasz? Ez az olasz, ez egyforma az egész. De full egyforma. Ez most hatfajta. Ruggero, vagy milyen alanyon van? Teljesen mindegy, hogy milyen alanyon, ez nem a vad. Ez nem a vad. És az a kérdés, nézd, ott is van közte egy valami. Az tök más. Tehát az biztos, hogy nem tiszta mind. Tehát ez 100%. Ez is az. De egész jó állnak neked. Igen, ez is az. Ez olasz. Ez feketére fagyott ez is. Full Ez a fekete lizonok, volt ez vagy is. mik?
Hát, ez Alizon, igen, ha minden jó megy. Ez Alizon lesz. De mind megindult. Á, nem. mind? Amott lent, ahol megfagyott, ott nagyon-nagyon megfagyott, ott azért nem. És ezek a picik? Azok, elmondom neked, hogy azok gombásvessző, ahogy én szoktam gyökeresztetni. Ez gombásvessző. Vagy szurok feketére fagyott. Azt mondják, nagyon jó ez a Bravissimo. Igen, nagyon finom szőlő. Nagyon finom szőlő. Remélem lesz nekem is rajta. Ez is nézd meg, megfagyott, össze-vissza erőtette magát. Épp a fürtök meg, az fagyás. Ez fagyás. Ez is fagyás, hogy ilyen nyavai. Ezt utána hozta. Ez sokkal szebb fürt lesz, mint azok a nagyok. Azért, mert ez nem kapott semmi káoszt. Ez is utána fakadt, csak már nem hozott szőlőt. Egy kisebb hajtásai vannak, mint nekem. Hát hogy ne lennének Nekem már kisebb, 3 ha- méteres névű. Várjál. Már vissza kéne vágni a végét. Ezek kaptak egy iszonyat, nézd, a landison ezt tudod most hozatni. Egy hét alatt ki fogod bírni hozatni vele. Normális fürtöket, ebbe is van szőlő. Van. A 2 is van, ott is van, meg lentebb is van. És ezt nézd meg, hogy honnan hozta. A tövéből hozta, ezt a albóból hozta, hogyha megállítod, akkor fogja hozni. Az nagyon jó vastag hajtás. Igen. Hát ez furra lefagyott. De ez még fakadnám, ha most leszednénk csomára, itt még mindig van ám benne, itt még mindig van benne. Ez káosz, ez a szőlő, ez néhol megfagyott, néhol nem, ez káosz ez az egész. Hát de azért, most azért nincs leszedve a sok hajtás, mert... Azért nincs ugye még mondtad, róla hogy- szedve hajtás, semmi. Hogy Majd kiderüljön, hogy hol húz fürtöt. De hát Igen. itt azért hozott. Ott az oszlopnál, ott nem fagyott meg. Ez land is az egész, de nézd, itt is jelen van az, amit mondasz, látod? De ez elég lesz, ez még 1 kiló tud ám lenni, mert van ám rajta még a szem. Kinövi magát. Van, ez is land is, nézd meg az egész. De mondom mert nekem ez olyan, ugyanaz a hogy tőke. hozzáérek, és az ujjamtól így leperegnek a bogyók. Ez ugyanaz a tőke. Tiéd nem, azért. És a borra megfújom előtte. Hiába fújkálod borra, nem fogja fölvenni. Ez is land is, ez. Hát itt azért lesz land is. Ha máshol nem, itt Ez is, legalább ez kóstolhatunk. is land is, ez. Nézd meg, itt is jelen vannak a fürt Ez nagy végekben. fürt lesz ezek ellen. De itt ez azért nem olyan gáz. Itt például lesz teljesen jó. Lugason higgyétek el, hogy amúgy jobban is fog virágozni a szőlő mindig is. Az egy pár vele, ez avatár. Na, neked már van avatárod. Hát hogy ne lenne, hát az van ott kint is. Van ott kint is. Ezek a jók. Nézd meg, milyen dobózki fürtek. Nézd meg, Az igaz. milyen dobózki fürtek. Preobraženje fürtek. Nézd meg ezt a dobózki fürtet. 4-5 kiló. De ezek azért a... Hú. Nézd meg a Preobraženje fürtöket. Nézd meg. Ezek a jó be... de mennyi van rajta. Azt a fűt hátán. Mind a kettőket meghagyod a hajtásokon? Ez bírja itt, ennek van helye. A lomb van, akkor bírja. Ha bírod engedni Édes a szőlőt, lesz. ja, mint az állat ez. Bírod engedni, nézd meg, ez mennyi? Ez mekkora Preobraženje fürt ez? Ez. Az egy láda. Hát Egy fürt, ez egybe... egy 4-5 kiló biztos. Boris van. mondaná, Négy egy fürt, egy vider. 4-5 kiló biztos. hogy van. Potyog még, de nem baj. Hát ezen a pár tőkén itt lesz több 100 kiló. Ezt kéne elérni. Ezt kéne elérni, hogy ekkor nézd, ez is vissza lett csípve, és sokkal szebben virágzik. De mikor csípted vissza? Virágzás előtt? Eltört, amikor itt igazgatva volt, virágzás előtt volt ez vissza. De rövidre, nem az, hogy csak a vége. Fürt után. És itt a Fürt után egy kacshajtást hagyni rajta, de nézd, itt van. öregek itt csinálták, amúgy sokszor azt tettem észre, hogy egész rövidre levagdosták. Ez is fő volt vagy ez is meg volt szakítva, és nézd meg, hogy virágzott a dobózki is, nézd. De nézd meg, vissza lett csípve, és nézd meg ezt. Nézd, ez is virágzással készül, visszacsípem. Én azt gondolom, és nézd meg, végig telehozta vissza van magát, vágva. látod? Telehozta magát. Ezek is nézd meg, tele vannak. Én hiába csípdöstem a Dubovskit, az egyik Mert tőkén gyönge, még gyönge. nem is hozott a Mert hónajhajtáson gyönge sem. azért. Ez is nézd, vissza lett törve. De virágzás előtt lett visszatörve. Nézd meg, milyen szépen virágzott, látod? Hú, de két mekkora fűt van rajta. Ez is nézd meg, milyen gyönyörűen virágzott. Ez mind vissza lett csípve, látod? És nézd meg, milyen gyönyörűen elvirágoztak. Sokkal szebben virágolt. Sokkal, de sokkal szebben. Ez volna amúgy egy ideális Dubovski fürt ez. Ezt még megbírják venni, ezt, mert ez egy ilyen 1,5 kiló lesz.
Ja, azt hatalmas szeme lesz, van hely neki, de ezt szerinted ki fogja megvenni? Ezek ilyen Hát 2,5-3 kilós Csak fürtök. arra, hogy megmutattad a szomszédnak. Hát ezt itt el kéne durrantani, de el is lesz. Vagy ez az a legjobb, hogyha nem is azt csinálja az ilyen hatalmas fürtökkel az ember, hanem ezt. A hosszú kilógot lesz. Ezt. Teljesen be fogám zárulni. Ahogy súlyosodik, ugyanígy magára lesz fog. egy kis- És lesz egy ilyen fürtök. Ilyen labdaja. Igen. És akkor nem az a hosszú nyúl, 50 centis hosszú Ezek gyönyörű fürtök lesznek ám. Vedd föl, és majd nézd meg, kóstold meg. Ezek gyönyörű fürtök lesznek. Ezek meg is fognak Ezen a maradni. hónajhajtásom. Igen, itt piszítva. De teljes termést néz. Nem tudom, miért mindenki idegeskedik, megfagyott. Én nem idegeskedek, ugyanígy néz ki kint a szőlő. Vissza fogom csipdesni ezeket. Így. Gyönyörűen el fog virágozni. Semmi baj nem lesz. És Nem. amelyik fajta nem hoz? De hoz, Kocsfürtön? hoz. Vagy Mindegyik kocsfajtás? hoz, mindegyik. Ezek az ukrán fajták mind hoz. Magyar fajták is, a Moldova is hoz. Igen? Moldova is hoz, persze. Ez Grand Prix. Majd kíváncsi leszek Ez rá. nagy fürt. Majd kíváncsi leszek rá. Ilyen kis csöngének néz ki a tőke. Ezt nem én hagytam, ezt a két veszélyt, ez nem az én csak mondták, hogy ne vágjam le, ne vágjam le. Fő volt tekerve. Nagyon finom a Grand Prix. Ez itt Rambo ez. Ha. Hát ez azért nem semmi itt, ez a kis luga. De otthon ilyet kéne csinálniuk, hát nem jó, alá egy asztalt, de csak két sort alá egy asztalt, és tök jó el vannak. Tehát ilyet kell csinálni, nem az, hogy... De és tudod, milyen szép lesz ez, amikor itt lógnak a hatalmas fürtök? Moly azért. Dolgozott. Moly? Aha. Na van? Melyik Hát persze, itt voltak benne. Tehát ez itt bele volt fészkelve ezekbe. Bele, de majd csinálsz a módja? kimutatok. Hát azt muszáj Vannak ezek a koragen, muszáj kimérgezni. Karate, moszpilán. Azt mondják, moszpilán nem nagyon jó rá. Miért nem jó? Hát mit tudom én, mert Miért már nem jó? azt Nem mondják, eszik, megszokták. nem eszik a moszpilán? Vagy nem eszik a moly? Hát de. Ha eszik a moly, akkor miért nem jó a moszpilánál? Mert hogy Moszpilántól jobb nem kell rá elmondom neked. mit tudom, én mondják, hogy Csak már nem nem a annyira. magyar moszpilán. Arra is rájöttem, hogy tök fölösleges kitörni a kacsfajtást a fürt alatt. Most Igen? idén rájöttem. Ennek sincs kitörve, és gyönyörű szépek a fürtek. Azt mondják, hogy a kacshajtást kitörjük a fürt alatt, fürt fölött visszacsípjük egy levélre. És miért? És miből fog élni? Csíp vissza a hegyét, és nézd meg, hogy virágzik. Ott van mindegyik, itt a példa rá, nézzük milyen gyönyörűek. Láttam. Milyen gyönyörűek. A fürtnek a végét, vagy a hajtásnak a végét, és 2 nap alatt elvirágzik a szőlőt. Ha visszacsíped így a végét, 2 nap alatt elvirágzik, és ha úgy csíped vissza, megnézed az időjárást, elkezd virágozni, hogy hopp, akkor most jó időt mond, visszacsíped, 2 nap múlva el van virágozva. nem a szőlő. húzódik el Nem húzódik el, ha másfél elhúzódik, akkor minden a botritisnek, landisnál is, ami vissza lett csípve, az mind normálisan virágzik. Aha. Nézd meg ezt a sort, ezt a Megpróbálom. Kicsit mindenféle sort. visszavagdosom most a landist, ha hazamegyek. De nem, majd mindjárt nézd meg ott, hogy vissza, meg van metszve. Ez meg kifejezetten jó. Ez a cseresznye. Ha szőlő nincs, legalább együnk cseresznyét. De nagy bogyók. Milyen fajta ez? Germez Dófi vagy? Láttam az Ernő, milyen boldog volt egy pár kis ponttól, hogy fogtak ilyen 8-10-12 kilós Igen, pontot. igen. Most fogom, ki van, Desedán fogja a pontjukat. De mekkorát? 5-6 kilósokat lát. Egyszer eljönné vele horgásni, kiélni magát 2 orosszal. No, mondom neki, biztos egyszer kijövünk. Hát gyere, majd mindjárt meglátjuk, forognak majd össze-vissza. Úgy eszem a csereszét, hogy nehogy csámcsogjak. Gali nem csámcsog. Hát figyelek rá, mert Mi a helyzet? Fogyókúrán vagy még? Ott is ugrott egy kis sneci. hatalmas halak vannak ebbe a tóba. Nézd meg. Szia! Hát mi van? Nincs meleged? Nincsen, nincs meleged. Nincs meleged, ha? Nincs. Figyelj, Látom. figyelj, mindjárt veszekszenek egyet, és akkor ez a kicsi meg megrúgja. Szoktak? Aha. Ez bolond. A nagy már régebb óta itt van, az fél. Nem, a kicsi a főnök. Herét. Kicsi a főnök. De ez hallod, az ilyen 1 méter 10-20 centit helyből így ugrálja. Ezt itt neki futásból viszi át. Ezt. Hát van, hogy kiugrik. Ilyen rövidre vágod itt is. Nézd meg. Igen, azért ott elvirágzott szépen. Ezzel megpróbálok hozatni szőlőt. Látod, ezt is a fagyás óta hozta ezt. És ha most van 2 méteres hajtása, most nyugodtan Várjál, majd mindjárt 50 oda. centinél metszem meg, vagy Mindjárt 60-nál oda hozom. nem, majd mindjárt oda megyünk. Nézd, a pamjati negrülják. Nézd csak, meg van metszve. Nézd ide.
Nézd ide. 2 hajtás meghagytam a nyaká, hogy legyen, megvan metszve, ez tele lesz szőlővel, ezzel most hozzák a szőlőt. Látod, le lett metszve zölden. Le lett metszve, levél leszedve róla. Az, hogy már nagyobbak volnának, akkor látnád, hogy ott vannak. De ott van, nézd csak. Nézd csak, Miki, ott a fürt. Ott. Ott a fürt. Tehát ebben szőlő van. De majd fogunk találni nagyobbat. Ebben mindben újra lett indítva, látod. A fagyás miatt? Persze, hát lefagyott, ez is megfagyott, ez is megfagyott, nézd meg, ez is azért ilyen fürt, mert megfagyott. De nézd meg, nézd ide. Ez kacshajtásból hozott. Ez hozott kacshajtásból. Ez idén nem lesz olyan, mint amilyennek kéne lennie, de nézd, ezekkel megpróbálom hozatni, majd mindjárt találni fogunk nagyobb hajtásokat is, amiben, nézzek itt is. Ezt a tőkét, ezért nem szeretem az ilyen, azt, hogy én valamit mondok, hogy úgy csinálják, ők ezzel már látták, hogy van szőlő is, nem nagyon nyúkáltak bele, de itt legalább megmetszettem azt is. Ezt a tőkét ennyit metszett meg rajta. Egyszerűen nincs még nagyobb hajtás, mert ebben látnátok. Igen, és ez zöld hajtás volt, és 2 rügyre. És csak ott vannak a szőlők benne. Abban is ott van a fű. Ezt ugyanúgy csináltad, mint össze, mondjuk 2 rügyes csapot hagytál. Ugyanaz, csak rövid csapra meg lett. Rövid csapra megmetszetted, amikor már mit tudom én volt. Ne, megfagyott, nem tudtam vele mit csinálni, nekem szőlőt kell teremnie, mert hogyha nem termelek rajta szőlőt, akkor nagyon nagy lesz a baj. Akkor ilyen vesszők lesznek rajta, mint a 2 ujjam, és akkor 2 évig nem találkozok szőlővel. Nekem is ez volt a Picasso-n. 2 ujjam vastag vesszők. Nézd ezt is, figyelj. Most nem hozott fürtöt. Ezt nem akarta levágni a fürtöt, elvágta itt, mert úgy elvirágzott egy pillanat alatt, hogy elvágta itt. Ez a landisnak ez a fegyvere, hogy landis, virágzás előtt vágd le a fürtök előtt. Úgy, hogy például, ha itt a fürtöt, hol van egy olyan hajtás, itt keresni kell olyat, amin van szőlő. Nézzük meg a landist, hogy mit produkál. Az fúra meg van metszve. Az fúra. Ott nem volt mit csinálni, az a landis az nem annyira bírja a tavaszi fagyot se. Dinkába is belenyúltam, hogy mit fog hozni, de nézd csak, a dinkába ott látod, megmetszettük zölden, és ott vannak a fürtök, látod? Ott a fürt, ott a nagy fürt. Ebbe is itt lesz, amabba is lesz, ebbe is itt lesz a fürt. Zölden, és ott vannak a fürtök benne, ott, látod? Ott zölden levágta, és ott van, ebbe is lesz fürt biztos. Abba is, az olyan, mint hogyha tavasz volna. Ha ezt nem vágod el, ezt is, hogyha elvágtam volna, itt úgy indult volna, akkor lennének benne fürtök. Mert valahogy kinyomja a csúcshajtásba, vagy én nem tudom, hogy mi. Na, itt vannak a landis fürtök, Miki. Na, ezek, amik nem fagynak végre. Meg. Itt. Végre landis. Ez landis. Nézd, itt van egy tipikus olyan, mint a tiéd. Itt van mellette egy olyan, amit sikerült megvédeni. Itt van egy olyan, amit sikerült. Ezt is sikerült, ezt nem sikerült, látod. Ez elment. Ez. Ja, ez majdnem olyan, mint nálam. De nézd, itt vannak a landis fürtök, amiből majd eszik a szőlőt. Itt is, 2, ott is van. És ezt nem szórja majd le a második bogyó? Második? Aha, az első fürtöt jobban leszórja, mint a kacshajtásról lévő fürtöt. Olyan gyönyörűen fog virágozni, hogy nagyon. Nézd, megmetszették. Landis is van rajta. Valamit kell, hogy produkáljon. Mindjárt innentől telibe van metszve, és akkor innentől majd látod. Ezt kirakom majd. Innentől telibe vagyunk metszve. Te találtad ki, hogy így legyen? Persze. Itt a főhajtás, rajta ez a szokásos. Az semmi. Semmi. Ezt is vissza lett volna vágva, akkor lett Akkor már innen kinyomta volna a hajtát. Innentől már ideértem, innentől majd látod, hogy hát itt vannak, hozogatják a szőlőt a metszésből, látod? És mikor metszetted ilyen rövid? 2 hete körülbelül. 2 hete. Ott a fürt, látod? Ja. Metszésben, ott a fürt, ott a fürt, ott a fürt, emitt is ott a fürt. Ez dugig lesz ez. Ez dugig. Itt is itt vannak, nézd csak még. Ott is ott a fürt, ott is ott a fürt, ott is ott a fürt. Ezt kell vele csinálni. Hogyha megfagy. Itt is nézd, hogy ez már kicsit előre haladottabb állapotú. Itt nézd meg, erre mondták most mindenki, hogy antraknól. Az fagyás. De ez az a olyan lukacsos. fagyás, az olyan fagyás, mint a húzat. Az megfagyott.
Az olyan fagyás. Azt mondod? Persze, hát ez fagyás. Nézzük, ezt elrontott ennek az újraindítását, mert volt egy fürt, nem merte levágni, de azért kacshajtásból is erőttet valamit, de nem az a... Na nézd, ezen szerinted mi szőlő lesz, Miki? Ezen, nézd, ott vigyorognak már a fürtök, látod? Ebben, nézd meg, mi szőlő lesz. Ezen 40 kg szőlő lesz ezen a kis ágon. És már elbúcsúztam a szőlőtől. Szerintem nagyon érdekes dolgot Ezt nézd, mit hozott itt. most. Ezt nézd, mit hozott itt az újra metszett tőke. Nézd meg. De itt lesznek ugyanúgy benne, csak egy hét múlva kell megnézni, mert még nem látod, ezeket is nem látod. Zölden metszés, hogy minek mondják Ezeket is ezt. még nem látod. De ott vannak benne a szőlőfürtök. Muszáj. Itt van gyönyörűen, ez fagyás, ez Pamjati Negruja ilyet nem csinál, de ez fagyás, ez lefagyott. Ez lefagyott. Olyan hideg volt itt nálad? Mostanában is? Mínusz 9 fok volt. Nem, hát akkor volt Ja, mínusz akkor, 9. mikor az a nagy. Akkor volt mínusz 9. Én ki sem mertem jönni, én nem is ideges. Én mindenkinek mondtam, hogy 2 hétig ki sem menjen a szőlőbe. Most hívogatnak az emberek, hogy hú, igazad volt. Mondtam nekik, hogy nem kell idegeskedni, ezen is ott hozza szépen a szőlőt. Nézd, hogyha ezt újraindítod, metszőlóval elvágtad volna, ha itt levelek lennének, le kell venni. Semmi levél ne legyen? Ezen 6 fürt szőlő lesz majd. Semmi levél ne maradjon? Ne maradjon levél rajta, de azért, nézd, azért hagytam 2 a nyakán, hogy ne fulladjon meg a tőke. 2 hagytam a nyakán, hagyattattam velük. Itt is, látod? Hagyattattam 2-3, többit így megmetszettettem. Ja, azért hagyod alul, hogy valami azért... Nem, azért, hogy éljen valamiből, ne fulladjon meg. Táplálódjon. Ne fulladjon meg, mert hogyha megfullad, akkor nem vagyunk előbb, akkor tönkre megy a szőlőtőkét. Gyarum, Hogy? lemetszed, amin nincs fürt, vagy a land is mondjuk ledobta a fürtöt, azt a hajtást egy 20 centisre levágod, és leszeded az összes. Hát nem 20 centisre, mert nagyon sok, inkább kisebbre, Rövidebbre? de hát ahogy sikerül nekik, érted? És akkor Nézd meg! kicsalod belőle az újrahajtásokat. Nézd meg, ez feketére fagyott, és akkor nézd meg, mik vannak itt. Ja. Ez 2 kilós landis fürt lesz. De valamit, itt most örülni kell, ha egy tőkén 4 fürt lesz. De nézd meg, az újraindította, hogy mik vannak itt. Ott is, itt is. Itt van. Ott van a végébe, itt van. 4-5 fürtök vannak, 5 kiló lesz tőkénként. A Pamjati Negruján nagyon sok lesz ezzel így. Nagyon sok lesz, látszik is rajta. Azért megyünk a homok felé, hogy hát ha látjuk, de ott vannak a fürtök, látszik, ott van. Ott. Csak ennek 3 hete volt berakni ám a szőlőt. 3 hete. És akkor mire is képes egy szőlőtőke? Ez a szőlőtőke, ez egy vicc. Tehát az mennyi mindenen köröztünk megy, és nézd meg, jó indulatból, innen biztos, hogy szőlő lesz, innen. Ott is biztos, hogy szőlő lesz benne, ott annak a tövébe is biztos, hogy szőlő lesz, ott is biztos, hogy szőlő lesz, ott is. Tehát én ettől nem félek. Ezen lesz szőlő, ezen október végén itt fogjuk eszegetni a Pamjati Negruját. Október végén itt fogjuk eszegetni. Ez milyen jó is lesz. 800 forinté. És ebből a fagyból lehet tanulni. Amikor már csak Moldova lesz a piacon, neked lesz Ebből a fagyból lehet. Negrujád. Ebből a fagyból szerintem tanultam. Mert olyat is lehet ám majd csinálni, zölden újraindítani furra. Nézd ide. Ezt nem is indította újra. Ez egy Dubovszki tőke. Ezt figyeld. Ott van. Ott is ott van. Itt nézd, mik vannak. Itt kell meg levetszeni, és akkor ebből lesz a hajtás. Még van ott egy izénk, van ott még egy fürtünk, de még itt is van. Én is ilyesmit csináltam a Picasso-val, hogy ami nem volt, vastaghajtás leszettem, és a kacshajtás, hónahajtás hagytam meg, hogy abból legyen a igazi új hajtásunk. Itt is megajándékozott minket ez a land is elég szépen, nézd oda be. Ott is, Ja. ott a fürt, itt is van sok. Hát itt most van, itt most április vége van még csak. Itt nincsen még nincs még június. De jó kis ganészag van. Az a szomszédból jön, Ja, azt hittem, hogy kacsaszarszag. most raktad be a Nem. trágyát. Nézd, ez megfagyott, egyszerűen el is törik. Ez olyan szinten károsodott a szövete a veszélynek, hogy eltörik. Nem raktam én ebbe trágyát. Nitrogénnel próbáltam egy kicsit megküldeni, de egyszerűen ezek a szőlőtőkék azt se tudták. Ezt is látod, nem akarta levágni, pedig fagyott fürt volt, nem akarta levágni. Ha itt én elvágnám, biztos volna benne, így nem biztos, hogy lesz. Így ez a szőlőtőke rá van kényszerítve arra,
hogy muszáj neki hozni. Innen is biztos, hogy szőlő lesz, onnan. Onnan is biztos szőlő lesz, meg onnan. Ezeket letörték. Úgy csinált, mint a hajtásszed, nem minden másodikat hagyná meg, és akkor utána megmetszette. Homokos részét kéne megnézni arra föntebb. Ha nem hozott volna szőlőt, semmit nem csinált volna, akkor nem szedek hajtásról, le van szarva, jövőre itt elvágom, azt hagyok neki egy vesszőt. És kész. Hagyta alul egy hajtást, és a többit meg rövid csapra megmetszetted zölden. Úgy látom, hogy nagyon rosszul nem sikerült. Nem, hát ez nagyon tanulságos volt, köszi, hogy megmutattad. Moldovával nem csináltam semmit, az megfagyott, azt úgy hagytuk, leszettük a hajtást, nem csináltam vele semmit, mert a Moldovával nem tudok szőlőt kicsikarni. Leszáradt a fürt a landison, metszük meg 2 ügyes csapokra, amelyiken nincs fürt, és idén még lesz rajta. És nem is kevés. Nem is kevés, egy jó kis módszer most. És a lefagyott ugyanezt meg lehet csinálni. Csak az egyetlen egy baj, hogy most már azért majdnem késő van, mert azért ez 2 hét eltelt ám. Nézd meg azért. Inkább május közepe, mi? Ahogy megfagyott a szőlőtőke rögtön. De sokat De most megcsinálom azon, amin lesz rajta szőlőd. Fürtjeim vannak Csak a landison. mindenféleképp hagyjál olyat, ami először is, táplálja. amiből még kap oxigént. Itt is nekem, ezen nagyon sok lesz, ez biztos. Nézd meg, tehát gyönyörű, Hát rengeteg szőlő lesz. volt. Rengeteg szőlő lesz rajta. Így, ha ezt, Köszi, nem hogy csinálom meg, megmutattad. ha ezt nem csinálom meg, akkor nincs rajta szőlő. Hát az biztos, hogy nincs. Itt is ez a landis is gyönyörűen hozza a szőlőt. Nincs botritis, nincs semmi betegség benne. Csemegének se rossz, amúgy csak kis bogyós. Azért az nem arra való. Jó, nem egy Nem arra való. Nekem minden év mutat sok új dolgot. Itt aki azt mondja, hogy ért a csemegeszőlőz, meg ért a szőlőz, az hazudik. Minden év más. Én most, hogyha ez bejön ez az újraindítás, elmondom neked, hogy egy táblán belül fogok olyat csinálni, hogy 3 sorra nem csinálok semmit, ha nem fagy meg 3 sort. Megmetszek így, utána 3 sort 2 hét múlva metszek meg, 2 hét és ráállok 3 fajtára, és csak azt termelem. Csak a 3 fajtát fogom széthúzni az érését így az újraindított metszéssel. Hát ha működik Dél-Amerikában, akkor itt is működik. Itt most nekünk megjött az, a fagy állította meg a szőlőt. Csak nem lett volna baj, ha most fagyna meg. Most fagyna meg. Na, ha most fagyna meg, akkor mi decemberben születnénk. És ha megfagyna, hidd el, Miki, akkor egy új generáció itt is elkezdődhetne. Itt is lehet 2-szer termelni. Lehet fóliába például, én meg akarok próbálni 2-szer termelni. Fóliába termelek egy május végét, júniusat, meg aztán egy decembert. De nem vagyok túl boldog, megmondom őszintén, azért 80 hektár szőlőm fagyott körülbelül itt meg. Nem vagyok túl boldog, mert azért sokkal nagyobb lenne, ha most elmegyünk Majsára, ahol nem fagyott meg semmi. Ott brutális, menjünk is el, gyere nézzük meg.